A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Egy falat kenyér, és egy csipetnyi szó. B. Tóth László műsora. Köszöntöm a kedves nézőt! Egy falat kenyére, csipetnyi szó, ez a műsorunk címe, és a mai alkalommal is Mosonmagyaróváron vagyunk. Mosonmagyaróváron méghozzá egy remek kávézóban, a Várkert kávézóban, melynek tulajdonosa ül velem szemben, Molnár Tamás. De hogyha ránézünk Tamásra, ugye elsőre azért sok mindenre gondolunk, csak azt nem, hogy ő esetleg egy kávézónak a tulajdonosa, ahol tényleg klassz dolgok vannak, amiért érdemes, aki erre jár, belátogatni, hanem egész más jut az eszünkbe róla, és hogy mi, arról is fogunk majd beszélni. De nekem nagyon tetszik az, hogy ez egy kutyabarát kávézó. Nem tudom, van-e kutyabarát kávézó, amit effektíve úgy hirdetek, én egy kutyabarát kávézó vagyok. A tiéd egy kutyabarát kávézó. Hogy nyert el ezt a címet, hogy kutyabarát kávézó lett a Várkert kávézó? Igazából onnan jött az ötlet, hogy itt a legtöbb dolgozónknak és sok törzsvendégünknek is van kutyája, és hát rendszeresen beszokták hozni. Nekem régen volt kiskoromban kutyám, most macskám van, tehát ez annyira nem passzol a kutyabarát kávézóhoz, de 4 darab macskám van ott. Aha. Szóval nagyon sokan hoztak be mindig is ide a Várkert kávézóba kutyát. Aztán az alapvető igény volt, hogy akkor kutyatálat kellett beszereznünk, mivel a gazdik ittak az asztalnál, hát ugye a kutyáknak is kellett valamit hozni. És egyszer csak az interneten láttunk egy versenykírást, hogy meghirdették az év kutyabarát helye versenyt, és ebben volt egy olyan kategória is, hogy vidéki kávézók kategória. És akkor ugye innen jutottunk el oda, hogy beneveztünk erre a versenyre, ösztönöztük a vendégeinket, hogy szavazzanak ránk, és sikerült a vidéki kategóriába ezt elnyernünk. Sok kutyás van itt Mosonmagyaróváron? Igen. Sok. Tehát egyszerűen sok gazdi, meg sok kutyus. Azt látom, hogy egyre többen szeretik a kutyájukat elhozni magukkal. Tehát ugye régen inkább az volt a jellemző, hogy otthon tartották a lakásba, vagy esetleg az udvaron, de... 3 séta maximum, és nem több. Igen. De most meg itt azt látni, hogy bejönnek vele, és akkor elfekszik az asztal mellett, és amíg a gazdik kávéznak. Szóval ez egy olyan hely, kedves nézőink, nyugodtan mondhatjuk, hogy a kutyák is szigetközi friss vizet isznak. Hát valami elképesztő, irigylésre méltó a helyzet, akárhonnan vizsgáljuk ezt a kérdést. De mi is gondoltál, hogy kutya után kutya legyen? Miért pont a cicák? Mert kutya-macska, van kutya-macska barátság, de... Hát az az igazság, hogy egy 10 évvel ezelőtt építkeztem, és egy nagyon szép kert lett csinálva nálunk, és valahogy mindig az volt, hogy ugye a kert meg a kutya az nehezen jön össze. Nem 2 jó barát, igen. Hát egy kis testű kutya, aki ugye bent lakik a lakásban, annál nem gond, csak nekem mindig német juhászom volt, és ugye ez... Nem kertbarát. Nem. Tehát, hogyha ő gödröt akart ásni, akkor ásott. De a régi házunk udvarán az nem jelentett olyan hatalmas gondot, de most ez így nem férne bele. És a macsok nem szoktak kimenni és elszökni és vándorolni, mert igazából, az kíváncsi természetűen. Igazából ők nem a lakásba élnek, hanem bejöhetnek a garázsba, amikor szeretnének, és mikor kint szeretnének lenni, akkor kint vannak, de mindig visszatalálnak. 2 irányból próbáljuk a beszélgetést folytatni. Az egyik az, hogy hogyan lettél kávézós, tehát hogyan jutott a gondolat, hogy nyissál egy kávéházat. A másik pedig a sport, amire rövidesen rátérünk, de nézzük először az elsőt. Szóval mi az oka? Mindenkinek van általában valami becsületes foglalkozása, de tehát mégis egy kávéházat nyitottál. Igen. Hát én ugye szakmámból eredendően én felszolgálóként végeztem Sopronba. Ugye a 90-es évek elején ez egy népszerű szakma volt így a pályaválasztók körében. Ugye én se tudtam dönteni, hogy gimnázium legyen, és a vége az lett, hogy ugye Sopronba kerültem felszolgálónak. Elvégeztem, de valahogy akkoriban még ez nem vonzott, és nem is éreztem azt, hogy én valahogy is a szakmába fogok dolgozni. És én nem Mosonmagyaróváron lakom, hanem Hegyeshalomba, és ugye itt a határ közelsége miatt ez
majdnem, hogy adott volt, hogy én a határon fogok dolgozni. És ott dolgoztam vámügyintézőként egészen a schengeni csatlakozásig. Vagyis bocsánat, az uniós csatlakozásig. Egyes halomnál? Igen. Lehet, igen, hogy igen. engem is igazoltattál? Nem vámos voltam. Szóval nem kint voltál? Nem. Azt hittem, hogy Mi csak neked mutogattam az útlevelet. Nem, csak egy szolgáltatást végeztünk, tehát ilyen vámpapírokat csináltam. Tehát hivatalban dolgoztál. Igen. Ez azt jelentette, hogy aki keresztül ment Magyarországon és vitt valamilyen árut, akkor valamiféle garancia kellett neki, és a másik határon meg visszakapta a pénzét. És ugye amikor látszott már, hogy közeleg az uniós csatlakozás, onnantól a mi munkánk az tulajdonképpen véget ért, és akkor ott tértem vissza a vendéglátásba, a határátkelő helyen egy kis büfét béreltem ki, és azzal sajátod volt. Igen. És onnan indultál, onnan és jöttél beljebb az országba, egészen Mosonmagyaróvárig. Sport. Ha valaki rád néz, akkor biztos azt mondja, hogy na jó, ez egy nagyon rendes ember, ez a Molnár Tamás, de nem szeretnék vele találkozni éjszaka, meg este. Tehát abszolút nem azt suggal, de nem azt látom rajtad, hogy te ennyire veszélyes ember lennél, de hát tiszta izom vagy. Súlyokkal foglalkozol. Hogy kerültél kapcsolatba a súlyzóval és ezzel a sporttal, amelyet nagyon sokan üznek ezen a világon, és persze Magyarországon? Igen. Hát ez is elég messzire nyúlik vissza. Ugye a pályaválasztáshoz, mikor Sopronba kerültem, én egy nagyon vékony srác voltam, ugyanezzel a magassággal alig voltam 50 kg, tehát pont a fele volt a súlyom a mostaninak. És hát a családom belül édesapám súlyzozgatott otthon, és innen már volt egyfajta ihlet, hogy lehet, hogy nekem is bele kellene vágni, és középiskola első osztályába kezdtem el. Először ilyen kis otthoni súlyzókkal, és egy idő után meg felkerestem egy edzőtermet Sopronba, és akkor ott kezdtem el komolyabban foglalkozni a súlyokkal. Aztán eltelt, nem is tudom pontosan, egy másfél év, amikor azt vettem észre, hogy ott az edzőtermen belül én például már nagyobb súlyokkal tudok googolni, mint akik régebb óta jártak, mint én. És akkor keltette ez fel a figyelmemet, hogy ugye olvasgattam ilyen magazinokat annak idején, és láttam az erőemelő bajnokságok eredményeit, és akkor így elkezdtem gondolkozni rajta, hogy hát lehet, hogy lenne ott valami keresnivalóm. Hogyan lehet erőt emelni? Szóval megfogom, és akkor fölállok vele? Ezt nevezzük erőemelésnek? Vagy itt is vannak olyan kategóriák, mint a súlyzós hát ugye gyakorlatoknál? Sokan össze szokták keverni a súlyemelést meg az erőemelést. Hát a súlyemelés az egy dinamikus mozgás, ugye ott nagyon sokat számít a technika, ott lendületből csinálják a gyakorlatot. Ez meg azért hívják erőemelésnek, mert ez mind a három fogás egy statikus gyakorlat. Tehát az első fogásunk az a guggolás, egy guggoló állványból ki kell venni a súlyt, megállni vele mozdulatlanul, akkor azt mondja a bíró, hogy le, a vízszint alá le kell guggolni, fölállni és visszatenni a súlyt. Tehát ugye ebből látszik, hogy mekkora különbség van a súlyemelés meg... Hát egyszerűbbnek tűnik, de lehet, hogy mégsem egyszerű. Egyszerűbb, és azért is mozgatunk mi meg nagyobb súlyokat. Tehát a súlyemelésben nem beszélünk 300 kilóról, mert ugye... Hát az vicces, igen. Nem. És a második fogás a fekvenyomás, amit szerintem a legtöbben ismernek, meg edzőtermekben, főleg a fiatal fiúknak az a kedvence, elfekszik a padon, kiveszi a súlyt, kinyomja és visszateszi. Ezt ugye azért szeretik nagyon sokan, mert ez a felsőtestnek az egyik legfontosabb alapgyakorlata, és ettől lesznek olyan jó izmosak. És van a harmadik gyakorlat, ami nekem a kedvencem, meg ami mindig is a legjobban ment, ez a felhúzás. Erről szerintem majd valami videót be fogunk tudni vágni. Igen. Ez a felhúzás igazából a világ legegyszerűbb gyakorlata. Lent van a súlyzó a földön, tetszőleges terpezbe, tetszőleges fogásszélességgel meg kell fogni és kiegyenesedni vele. Ez a derék... Hát nem egy gerincbarát. Azt mondanám, hogy például akinek gyenge a dereka, hogyha ezt elkezdi csinálni ezt a gyakorlatot, nyilván nem 300 kilóval, hanem ilyen kisebb súlyokkal, akkor a gerinc melletti izmokat meg tudja annyira erősíteni, hogy lehet, hogy előtte derékfájós volt, és ennek hatására el fog múlni. Nyilván nem az, aki gerincsérves, vagy valami, de aki egészséges, de mondjuk derékfájós. Ezzel a gyakorlattal ezt el lehet érni. Igen, mert azt hiszem, hogy a gerinc melletti izmok azok az izmok, amelyekhez nem igazából tudsz hozzáférni, hogy erősítsd. Hát ez a gyakorlat. Szóval nem tudsz vele annyit futni, mozogni, tornázni, teniszezni, bármit csinálni, hogy azok az izmok erősödjenek.
Tehát az emelés az, amire pontosan azt mondják, hogy ez nem jó a gerincnek, hogyha emelsz. Meg hogy nyújtott lábbal ne emeljél. Hát mi nem nyújtott lábbal csináljuk, hanem ugye legugolunk a súlyhoz, és egyenes háttal, tehát itt is fontos a szabályos végrehajtás. Értem, tehát egyenes. Meg ugye a bemelegítés, tehát azt én el se tudnám képzelni, hogy 300 kilóhoz oda gyaloglok és megfogom és felemelem, mert akkor biztos lesérülnék. Hogy lehet bemelegíteni? Kisebb súlyokkal, igen, vagy pedig különböző gimnasztikai az az első ilyen gimnasztikával, nyújtásokkal elkezd az ember bemelegíteni. Aztán én például úgy szoktam, hogy a sima rúddal, ami 20 kg, azzal csinálok egy pár felhúzást, ráteszek 50 kilót, akkor azzal húzok egy 8-10-et, még 50 kilót, és akkor itt szépen megyek felfele. De vannak különböző rekordjaid. Beszélj ezekről. Hol érted el őket? Milyen rekordokról beszélünk? Még egy pillanatra esetleg arra visszakanyarodnék, hogy ugye a középiskola után én elkezdtem erőemelésbe versenyezni. És abba hagytad egy idő után. Igen. És ott 3-szoros junior magyar bajnok lettem, és utána pedig 6-szoros felnőtt magyar bajnok, és ez tartott egész 2003-ig. Tehát egy közel 10 éven keresztül versenyeztem. Aztán egy kicsit úgy elfogyott a motiváció, meg nemzetközi versenyen nem sikerült jó eredményeket elérni, magyar bajnokságot meg mindig megnyertem, aztán valahogy... Csináljátok ezt Magyarországon? Hát itt számszerűsíteni nem tudom, de egyre népszerűbb, tehát ez a teljes fitness vonal, az edzőtermek látogatottsága is, tehát abból látom, hogy egyre többen járnak edzeni, és nyilván nagy számok törvénye szerint, hogy többen edzenek, egyre többen mennek versenyre. Nyilvánvalóan. Vannak ilyen változaton magyar bajnokságok? Persze. Európa bajnokság, igen. Világbajnokság, igen. Olimpián még nincs? Nem olimpiai sportág. Ugye olimpiára javarészt olyan sportokat szeretnek betenni, amit tévében jól lehet közvetíteni. Igen. Itt meg nálunk azért érdekes a verseny, de ugye nem egy napon keresztül, mert az érdekes, mikor valami nagy teljesítmény várható, vagy valami ismerős fog versenyezni. Tehát akkor visszakanyarodva itt a rekordokra, vagyis a teljes versenyzésre, ugye nekem egy 10 év kimaradt, és 2012-ben tértem vissza, de igazából ez is egy ilyen edzői tanács volt, mert az edzést nem hagytam abba, csak kisebb lett az intenzitás, ugye nem olyan súlyok. Lettek a súlyok, igen. Igen, meg kicsit más volt az étrendem, mint most, és kicsit pocakos lettem, tehát igazából onnan jött ez az egész ötlet, hogy az edzőmmel beszélgettünk, hogy kéne valami jó edzésterv, hogy le tudjak fogyni. Aztán azt mondja, hogy nem edzésterv kell ide, hanem valamiféle motiváció, cél. És abban az évben, 2012. október végén rendeztek egy felhúzó gálát Balassagyarmaton. Annyit tudni kell, hogy azelőtt, még 10 évvel azelőtt, mikor versenyeztem, még nem voltak külön felhúzó versenyek, hanem akkor csak az összetett 3 fogást nézték. Eredménye. Igen, a felhúzásban akkor is a legjobb voltam, és a magyar bajnok országos csúcsot is azóta is tartom felhúzásba. És akkor ez olyan vonzó volt számomra, hogy hát le kell fogyni a súlycsoportba, meg erősödni kell. Itt is vannak súlycsoportok? Igen. Te melyik súlycsoportban? Nekem 100 kiló volt mindig is. De ennek mi a nevenek? Van egy neve? Van ugye a pehely súly, meg középsúly, az a boxban van, nálunk nincsen elnevezve. Csak egyszerűen kilóhoz kapcsolódik igen. A különböző súlycsoport. És a 100 kilós súlycsoport azt jelenti, hogy 100,0 lehetek, ha már 100,1 vagyok, akkor 110-esekkel kell együtt indulnom. Csak az meg nagy hátrány. Hát persze, az pont 9,5 kiló akár sokkal erősebbek. Tehát mindig valahogy a súlycsoport tetejénél érdemes lenni. Annyit még elmondanék, hogy egyszer megpróbáltam még régen a 110 kilós súlycsoportot, de aztán ott már nem éreztem jól magam. Tehát ott az már nagyon nehéz volt? Hát nem, sok volt. Tehát az én csontozatomhoz képest ez a 110 kilóval már nem éreztem jól magam. Ez annyit jelentett, hogy felhízlaltad, jobbszor nem jutottad eszembe magam 110 kilóra? Igen, és az azért volt, mert esélyesebbnek éreztem magam a junior világbajnokságon, ez 98-ban volt, és felhízlaltam magam. De gondolom inkább izomból híztál, nem pocakra. Hát picit ugye zsír is lábra, hát persze az jön vele. Meg annyit tudni kell, hogy az erőemelésben nem cél az, ami a bodybuildingben, hogy teljesen zsírmentes legyen az ember, mert igazából... Szóval nem a kockahas a döntő. Így van, mert ilyen nagy súlyoknál az nem egészséges, hogyha alacsony a zsírszázalék, tehát ilyen extrém alacsony. Így van. Mennyi vizet iszol naponta? Hát szerintem egy olyan
vízbevitelem, csak a víz, Csak a vízről beszélünk most. az egy minimum 3 liter, de mellette ugye még rengeteg folyadék jön, tehát összesen biztos, hogy 5 liter fölött vagyunk. Szabadba vágtam, majd még visszatérünk az étrendre, mert ez is gondolom egy nagyon fontos dolog. Tehát gyakorlatilag akkor maradtál a 100 kilónál. És könnyű volt lefogyni a 110-ből 100-ra vissza, mert az mindig nehezebb, azt szokták mondani. Nem, megmondom őszintén, hogy onnantól van az, hogy állandóan figyelnem kell a súlyomra. Aha, nagy elszaladjál vele. Tehát ott egyszer tudatosan felhízlaltam magam, és onnantól igenis oda kell figyelnem. Úgyhogy ezt nem javaslom senkinek, hogy így magasabb súlycsoportot próbálgasson. Mert... Mi a te saját egyéni rekordod? Mert egy felhúzógálán 280 kg, hát az is borzasztó sok. Igen, ezt 8 hetes edzéssel értem el 2012-ben, és akkor jött elő az... az... te világbajnok. Nem, ez egy magyar verseny volt. És akkor jött az elő, hogy ezt én szeretném folytatni, tehát ez nem csak egy versenyes felkészülés volt. És ismét volt motiváció. Van. És tavasszal Portugáliában rendezték az Európa-bajnokságot, és ott már 310 kilóval Európa-bajnok lettem. És akkor onnan már tényleg nem volt megállás, ősszel Pozsonyban rendezték, Prágában rendezték a világbajnokságot, és ott pedig világbajnoki címet szereztem. Európa-bajnok, világbajnok, magyar bajnok. Ez volt a tavalyi évben, és ezt igazából sikerült a idei évben is megismételni. Tehát kétszeres vagy mind a kettőben. Kétszeres világbajnok és kétszeres Európa-bajnok. Étkezés. Átlag ember eszik étterembe, főznek neki ott, vagy ő magának főz. Van egy speciális étrendje egy súlyokat mozgató embernek? Igen. Hát nálunk annyit kell tudni, hogy aki súlyokkal foglalkozik, hogy nekünk a fehérjebevitelre figyelni kell. Tehát abból sok kell? Több kell, igen. És mivel én súlycsoportban vagyok korlátozva, tehát van plusz 140 kilós versenyző, ott majdnem mindegy, mit eszik, mert pici zsír feljön rá, attól még a súlycsoportot tartja. De nekem ugye én nagyon határon vagyok, tehát nekem úgy kell erősödnöm, hogy ne jöjjön fel súly, ez a legnehezebb dolog igazából. És hát sok csirkét eszek, sok halat, de szerencsére például a halat azt nagyon szeretem. Tehát elmegyek nyaralni, én tudok egész nap halat enni, és azzal én annyi fehérje világít azt is éjszakán. Teljesen el vagyok. Aztán ilyen turmixokkal pótoljuk, vagyis étkezések helyett szoktunk turmixot, ilyen protein turmixot beiktatni. Az ilyen sokan fogyókúrázás alatt is használják, hogy ugye a fehérjebevitel megvan, minimális zsír, minimális szénhidráttal, és ezzel lehet igazából kordába tartani a testsúlyot. Annyi mindent lehet hallani ezekről a különböző szerekről, ami nagyon szép elegáns dobozokban kapható különböző üzletekben, rengeteg hirdetés jelenik meg adott esetben újságokban. És hát a másik vélemény időnként az orvosi vélemény, hogy ezért káros, azért káros, ezért nem tesz jót a szervezetnek. Te, aki ezzel élsz, mert a sportodhoz tartozik, hogyan látod, valóban van olyan, ami káros és amit nem kellene, vagy pedig mindenki a saját oldalán picikét eltúlozza a megközelítését a dolognak? Egyrészt el is túlozzák, másrészt pedig amíg bevizsgált termékek, tehát egy táplálék kiegészítőket forgalmazó boltba lehet kapni, azok nem lehetnek károsak. Tehát azt tudni kell, hogy a magyar szabvány az szigorúbb, mint például az amerikai. Tehát van sok ilyen táplálékkiegészítő termék, ami az USA-ban legális, nálunk nem lehet forgalmazni. Tehát itt Magyarországon ezt nagyon szigorúan veszik. De viszont a nem bevizsgált termékek, amit ilyen piacokon lehet kapni, meg sok ilyen távol-keleti csoda dolog, amiről effektíve nem tudni, hogy mi van benne, tehát azok szerintem lehetnek veszélyesek. Meg ugye visszatérve a fehérjére, ott is azért mértéket kell tartani, mert nem azt jelenti, hogy egy ilyen vödröt megeszek egy nap az egészséges, de szerintem ez bármilyen táplálékra, vagy igazából ez bármire igaz lehet. És ezen kívül ugye mondod, hogy csirke és hal, és alkoholt gondolom nem iszol. Ez se igaz? Ez se igaz teljesen, tehát versenyfelkészülés, versenyidőszakban nem, de amúgy én nagyon szeretem a jó borokat, és hát mértékkel az bele kell, hogy férjen, tehát
Nyilván nem a világbajnokság előtt egy héttel, de amúgy én nagyon szeretek borozgatni. Én azt hiszem, hogy ez azért volt fontos, mert ugye lehet a sportot összeegyeztetni egy egészséges evéssel, egészséges Igen, italfogyasztással, és hát persze a szigetközi friss vízzel, amiből 3 litert megiszol egy nap, akárhonnan nézzük ezt a kérdést. És az étkezés az egy rettenetesen fontos dolog, azt hiszem mindenki számára. Az étkezésnek a kémiát azt mennyire veszed figyelembe, mert azt szokták mondani, ami savas, ami lugos, ami kapcsolódni tud, a cukor és egyebek, ez... Én nagyon sok ilyen mindenféle étrendről hallok, ugye sokat járok edzőterembe, és egyszerűen olyan étrendekről beszélnek, amit így a kevés majomizségnek szokott. Ugrasz egy hátas. Szerintem ilyen teljesen alapvető igazságok vannak, és hogyha azokat betartja valaki, akkor tud helyesen étkezni. Tehát ez a savas, lugos, meg szénhidráthoz nem eszünk fehérjét, én ennek megmondom őszintén semmi értelmét nem látom, és én sokat olvasgattam erről, meg sokat beszélgettünk így a táplálkozással kapcsolatos dolgokról, tehát ilyen csodadiéta nincs. A sportolók közül nagyon sokan, és hát az emberek között nagyon sokan esküsznek, vagy megesküsznek arra, hogy a paleo a legújabb ugye étkezés, a sok zöldség, a sok hús, a kevés... Az nagyjából hasonló a mi diétánkhoz, tehát én is például a csirkét mindig zöldséggel eszem, a halat is zöldséggel, tehát az teljes... Nem krumplival és rizssel is. Tehát például a sült krumplit azt egy diétába sehogy nem lehet beilleszteni, meg azért sok minden ilyen táplálék van, ami egyszerűen nem fér bele. És azt mondod, hogy ma mulatunk, akkor kérek 2 adag sült krumplit, ez így működik? Nem, például azt én nem is szeretem egyáltalán, de hát akkor például én szeretem a tatárbifszteket, tehát néha belefér. De még egyszer mondom, nem a világbajnokság előtt egy héttel, hanem azért megfelelő távolságban. Mennyit edzel naponta, hetente, havonta? Hát hetente egy 3-4 edzés van. Miből áll egy ilyen edzés? Fel van osztva a test 3 vagy 4 részre. Nálunk a legfontosabb a guggolás, mert ugye az a combot erősíti, meg a felhúzás. És ebből ez a 2 az alapja az egésznek, és amúgy is ez a 2 gyakorlat az, ami a legjobban lefárasztja az embert. Tehát például a guggolásból felállni, az tényleg tehát felső testre akármilyen súlya, akármennyit edzek, egyszerűen nem lehet úgy elfáradni, mint hogyha a guggolásnál kicsit fölpakolom a súlyt, és akkor guggolok keményen. Tehát, mert ugye az egész szervezetet megdolgozza. Meg ugyanez igaz a felhúzásra. Tehát nekem köré van építve, de természetesen a teljes testet én is leedzem, tehát ugyanúgy mellizom, vállizom, karra edzünk. Tehát adon, minden. Fekve, nyomás, stb. Igen. Csak nálam, vagy nálunk egy lényeges dolog van, hogy a regenerációs időszakot azt mindenkinek ugye egyénileg kell beállítani, és például nekem az 1 hetes ciklus az már túl rövid. Még a 2000-es évek elején 20 évesen meg tudtam csinálni, hogy pénteken felhúztam 300-zal, de hétfőn meg már 300-zal googoltam. Na ez most már nem megy, mert a 2 között... Eltelt néhány esztendő. Eltelt néhány esztendő, és a 2 között most már nekem több napra van szükség. Tehát most már máshogy kell edzenem, mint annak Van idején. a sportágak, amelyből ki lehet öregedni, mondták. Már 38 éves teniszezőről azt mondják, hogy ez már egy öreg ember a pályán. Van-e nálatok ilyen kvázi korhatár, ami fölött ezt már nem illik csinálni, vagy nem is lehet csinálni? Van korhatár, 40 év fölött van a Masters korosztály, csak pont ellenkezőleg, mint ahogy említette. Tehát itt nem az van, hogy már tehát nem érdemes versenyezni, hanem van a Masters 1-es korosztály, az 40-től 45-ig, és így megyünk fölfele. Például van egy magyarországi versenyző, Keszthelyi Csabi bácsinak hívják, 81 éves, és versenyez. Mennyit húz fel a 81 éves sportoló? Pont múlt héten voltunk együtt egy versenyen itt Pozsonyba, és volt alkalmam beszélgetni vele. Most 150 kilót emelt fel, a 80 kilós testsúlya, és pont azt említette nekem, hogy hát azon próbálja magát felmérni, hogy tavaly még csak 147 és felett tudott 80 évesen, és most már picit rá tudott tenni, és kíváncsi, hogy mennyit tud még fejlődni. Tehát... Szóval nincsen határ, nincsen felső határ. Van-e utánpótlás a családban nálatok, vagy te vagy az egyetlen? Nem, egy kislányom van, aki 12 éves, de nem szánom én se az erőemelő vonalra, de
nagyon szeret velem eljönni versenyre, mindig szurkol, de És gondolom, hogy ő sem akar erőemelővé válni. nem. Ő mit sportol, vagy mire próbálod rávenni, hogy sportoljon? Még nincs olyan komoly sport tevékenység, amit végezne. De ugye van a mindennapos testnevelés, tehát az egy hasznos dolog, hogy ezt bevezették a fiataloknak. Aztán hát majd meglátjuk, hogy milyen irányba megy. Mondjuk azt szívesen támogatnám, hogy ilyen fitness jelleggel lejárjon edzőterembe, tehát az nagyon egészséges, jó formát csinál a hölgyeknek is. De azt mondják, hogy vannak olyan sportok, amelyek rendkívül unalmasak, vannak olyan sportok, amelyek rendkívül szórakoztatóak. Ezt én úgy fogalmazom meg, hogy minden olyan sport, amiben valami kerek van, amit valamilyen formában ütni, kergetni, vagy harcolni kell érte, az egy szórakoztató sport, mert az egy picikét gondolkodsz is, hogy csap be a másikat. De az erőemelésnél, az úszásnál, tehát van egy pár olyan sport, ahol csak a cél, hogy minél rövidebb idő alatt, vagy minél többet emeljek. Hogyan szórakoztatod magad, amikor hát kondicionáló edzés van lent, és akkor erősíted a lábad, szóval mi az, amivel valamilyen formában szórakoztatóvá tudod tenni azt, amit csinálsz? Hát megmondom őszintén, hogy az nem cél, hogy szórakoztató legyen. Ez a része nem is érdekel? Én jól érzem magam edzésen, tehát nekem egy célom van, hogy amit kitűzök arra az edzésre, azt minden áron keresztül vigyem és megcsináljam. És az nem az, hogy szórakoztat, hanem az jó érzéssel tölt el, hogyha sikerült teljesíteni. Mi a legközelebbi feladat, amire készülsz? Hát megmondom őszintén. Kétszeres Európa, kétszeres világbajnok erőemelő. Erről most pontosan nem fogok tudni, vagy erre pontosan nem fogok tudni válaszolni, mert most egy 2 éves hosszú cikluson vagyok keresztül, és kicsit úgy éreztem a legutolsó versenyen, hogy picit elfáradtam. Tehát akkor megint egy pici szünet következik. Hát nem 10 év, de valamennyi mindenféleképpen. Tehát ugye ezt a 2 évet én ezt végig versenyeztem. Jó, azért nyaranta, meg télen volt egy pici pihenő, de utána megint kezdődött a felkészülés. És annyit tudni kell, hogy ilyen nagy súlyok nagyon megterjelik, tehát mentálisan is, meg fizikálisan is a szervezetet. És most érzem azt így 2 év után, hogy egy pici pihenőre mindenképpen szükség. Ezután is emelni fogsz, a más nem a Várkert kávézó színvonalát emeled tovább. Azon is dolgozok állandóan. Az egy egyszerű feladat. Sok sikert kívánok nagyon hozzá szépen neked. Köszönöm. Kedves nézőink, nem tudom, emlékeznek-e, egy jó pár héttel ezelőtt, még nyár volt, Anitával készítettem egy interjút, ahol megígérte nekem Anita, hogyha az új dal, új klipje elkészül, akkor mindenképpen eljuttatja hozzánk, és megmutathatjuk a kedves nézőnek. Megtörtént a dolog, itt van az a bizonyos klip, amit most szeretnénk önöknek a beszélgetésünk legvégén bemutatni. Mozdulj, ez a címe, hát végül is a sportról volt szó, úgyhogy lehet tovább mozogni. Következik Anita, de előtte köszönöm az önök figyelmét, a viszontlátásra egy hét múlva.